Szép reggelt mindenkinek, tényleg elég korán van mai napon, és mondjuk dél van, de tök mindegy. Üszögni fogok, várjál. Szóval szép reggel, srácok, találkozunk a következő videóban, sziasztok! Sziasztok, srácok, üdv újra a csatornán. Ebben a videóban egy új jövővényt fogtok megismerni a csatornán, ugyanis itt van ez a kis Miata, amit már ismertek, és mostanában főszereplője a csatornának a Sedan E35 után, azonban most egy új autó jött a családba, aminek a felhasználási jellege is eléggé szokatlan, a csatornán még nem volt ilyen, de erről majd később beszélünk. Szóval ő itt egy E36 kupé, egy 20i kupé, ami igazából a csatorna életében elég fontos szerepet fog betölteni, mert olyan videók fognak ő általa készülni, amik a magyar YouTube-on nem igazán népszerűek, vagyis nem igazán van hasonló tartalom olyan minőségben, mint amilyenben tervezzük, úgyhogy most ezzel nagyot mondok, de szeretnénk mindenki fölé lőni ilyen videókkal, amik érkezni fognak ezzel az autóval télen. Az a helyzet, hogy tartozom egy kis vallomással nektek, ugyanis a mögöttem álló autóról még sokan nem tudtak semmit, csak azok, akik követnek Instán, ők nagyjából mindent tudnak, de akik nem követnek máshol, csak itt YouTube-on, azok még nem tudják azt, hogy mi is áll mögöttem éppen a garázsban. Ugyanis ez az autó a csatornának a hóautója, a Muscle-kárja. Ezzel az autóval télen szeretnénk odérezni magunkat, de nem ám forgalomban, mielőtt jönnének itt a rossz akarók, nem a városba, nem a szembesávba, Visegrádon, semmiére nem kell gondolni, nyilvánvalóan biztonságos körülmények között szeretnénk odérezni magunkat, és erre kellett egy alkalmas autó, és mit ad Isten, a sors elénk dobott egy ilyen autót. Szóval ez az autó lesz az autó a csatornán, amit végre, ahogy itt mindenki vár, rugni fogunk, nyilván nézkereteken belül, tehát semmi rosszra nem kell gondolni, csak szimplán arra jól fogjuk érezni magunkat, ennyi. A vágóképeken már láthattatok pár apróságot az autóról, egy eléggé ramagy állapotú kupéról beszélgetünk egyébként, ami tényleg nem örvend a legjobb állapotnak, nem volt a legjobb kezekbe eddig élete során az autó sajnos, és ez látszik is a megoldásokon, de viszont most itt a kocsi, és egyébként sajnálom, hogy nem a napfényben tudom megmutatni a kocsit, mert egyébként működik, műszaki is, forgalomban van, mindent anyám kínja, tehát ezzel lehet járni, jártam is vele egyébként egy pár napot, és nagyon röstelem, srácok, hogy nem kint tudom megmutatni a napfényben, hanem így aknán, viszont valamelyik nap jött egy buzim, és erről is le lett bontva a teljes hátsó híd lényegében, vagyis minek mutatom, itt van mellette. Le lett bontva ugye az összes lengőkar, a diffi, a hajtás ki lett szedve, meg itt van a bölcső egyébként, ami szinte jobb állapotnak örvend, mint a piros 36-ban volt a bölcső, úgyhogy itt a bölcső is szét lett bontva az autó szilentezés céljából, azért lett lebontva, mert irgalmatlanul szar ez a kocsi. Hát nem tudom szebben fogalmazni, srácok, ez az autó botrányosan szar. Olyan dolgok vannak benne, amik összeadódva, és összeadódnak, és olyan érzés, mintha tényleg egy polipon ülnél, és próbálnád irányítani, így iszonyatosan szar. Mint a diffie is neki, már le van hegesztve egyébként eléggé keményen. Van rajta lakatolni való is sajnos, de a legfőbb probléma itt a szilentekkel volt, illetve, már lemegyek az aknába. Szóval itt a gépjármű alulról egyébként nem olyan szar, ugye arra van az eleje, itt a kardán, itt meg a kocsinak a hátulja. Ugye nem olyan rossz a kocsi, mint gondoltam egyébként, van rajta ott egy luk lényegében, van rajta a túloldalt ugyanott egy luk, van itt a ugye, hathengerben, ugye gyárilag az aksi helyén egy luk, és lényegében ennyi, ugye azért lett leszedve a hátulja, mint mondottam már, hogy át legyen szilentezve a bölcső, illetve minden lényeges rész, illetve ami a legfontosabb, hogy meg legyenek erősítve a bekötési pontok, mert mint látjátok, rozsdás, bár nincs elfáradva teljesen egyébként, tehát ez még így megnézve bőven használható lett volna, viszont a felhasználás jellegét tekintve, tehát hogy mire fogjuk használni az autót, inkább szeretnék egy biztonságos autót összerakni, és úgy autózni vele, hogy tudom, hogy ez teljes mértékben stabil, és nem fog kiesni alalam a hátsó kerék vagy a futómű, mert ha már ilyet csinálunk, akkor én úgy gondolom, hogy legalább annyi legyen, hogy nem az autón múlik az, hogy most belebaszódunk a szarlag korlátba, vagy nem, hanem mondjuk rajtam, amit tudok koordinálni, a műszaki állapotot ugye meg csak úgy, hogyha így szétszedem. Szóval nem pofázok olyan sokat, annyi a lényeg, hogy bekötési pontokat erősítünk itt is, mint a másikon. Ugyanúgy néz ki az autó, nagyon dezsevőn van, ugyanúgy egy E36, ugye annyi különbség, hogy ez egy kupé. Banánlengőkar bekötési pontok, nem hiszitek el, de jók.
rozsdás, de ez olyan merev itt ez a vas, hogy ezt csak ki kell kezelnem, és nem kell leszopnom bele azt a faszt, amit a másikkal, úgyhogy ez hihetetlenül jó. A csavarok szépen kijöttek, nem volt behegesztve. A legutolsó csavar a banán lengőkarnál, itt ő volt a belső, na az beletört, úgyhogy oda kell majd egy új ilyen csavarhüvelyt venni a sróttól ismét, srótgarázsból, és azt ki lehet szépen javítani. A tankot még le kell venni, és akkor azt is meg lehet csinálni. Ott is kijavítjuk. Nyilván a küszöböket is cserélni kell, mert undorító volt fölrakva, de az most nem mostani, februári műszakos a gépjármű, és ezt majd akkor fogom kijavítani természetesen. Illetve most is kijavítanám, viszont ugye, hát most, hogy úgy mondjam, szezon előtt vagyunk, és feleslegesnek tartom itt a külsőket, inkább arra megyek most rá, hogy az autó az teljes mértékben stabil legyen, műszakilag és karosszéria ügyileg. Úgyhogy ja, igen, ilyen kipufogott oldások voltak, egy csodálkozás volt, hogy kifúj. Látjátok? Na, hát ez egy ilyen autó, úgyhogy nem kell meglepődni, vannak megoldások rajta. Úgyhogy annyi a helyzet, srácok, hogy visszatértünk itt a garázsos BMW E30-as szerelős videókhoz egy kis időre. Egy pár rész ki fog ebből tenni szerintem, úgyhogy aki azokat a videókat szerette, az most örülhet, mert itt van újra, elindul az E36-os projekt ismételten. Megfogadtam, hogy soha többet nem szállok bele ebbe, és megint itt vagyunk, úgyhogy tök mindegy. Szóval, ha kíváncsiak vagytok ilyen megoldásokra, ja, várjál, a legrosszabb része az egésznek, hogy képzeljétek el, hogy nem láttam, bár nem is változott volna semmi, ugyanúgy behoztam volna. Dobfékes volt hátul az autó, ami ugye nem lenne probléma, mert egyébként fogott meg minden, meg tök jó megállt a kocsi. A fékkel nem volt probléma, nem volt életveszélyes. Dobfék, viszont a dobfék ugye annyival baj, hogy nincsen hidrós, vagy nem lehet hidrós csinálni a kocsira, és ezért le kell cserélni a banán lengőkart, és tárcsa fékesíteni kell a kocsit. Ez is egy tök jó anyag, hogy megmutatom nektek, hogy ezt hogy kell megoldani, hogy kell tárcsa fékesíteni az E36-okat, hogyha dobféketek van hátul. Egyébként nem vészes, kell 2 banán lengőkart vennetek, hozzá 2 féknyerget, és lényegében kész is vagytok. Nyilván pár apróság még van, de nem egy nagy ördöngőség, úgyhogy tárcsa fékesíteni fogjuk a dobfékes E36 kupét, aztán bekötjük a hidrós kéziféket, viszont nem csak úgy cigányba oda fogunk baszni egy munkahengert, illetve hát nyilván Wilwood henger lesz, hogyha bárki úgy van vele, akkor én csak azt ajánlom, mert arról hallottam jókat, hogy stabil, mindegy Wilwood henger lesz, és nem ide lesz bevágva, meg nem ott lesz, hanem itt lesz. Tomi barátommal itt nagyon el voltunk gondolkodva, és arra jutottunk, hogy mi lenne, hogyha a gyári helyére tennénk be, ugye? És akkor igazából műszakin se probléma a gépjárműnek az, hogy hidrós van benne, mivel a gyári kézifékházban el lehet vezetni a hidrósnak a hidrolika csöveit, és akkor szinte nem is látszik, úgyhogy teljes mértékben hivatalos lesz így a gépjármű, úgyhogy itt lesz megcsinálva, ennek a helyére lesz a hidrós bekötve, kapni fog ide egy ilyen toldót, és akkor lehet ráncigálni. Szerintem kézre is fog esni, és talán nem lesz útba ugye itt a váltásoknál. A motortér, ugye, hát ezt mondtam már az előbb, ez egy nem 52 B20, egy vanosos szívóoldali, vanosos 20i. Igazából ez annyiban különbözik nekem a régi driftautótól, hogy ebben működik a vanosz, mert abban valami nem volt jó, és ez kurva erős, tényleg ahhoz képest tök erős, nyilván mindenki tudja milyen egy 20i, hát ez olyan szerintem, olyan 20 is, úgyhogy teljes mértékben megfelel a felhasználásra, nyilván nem szárazon akarok harmadikba menni vele, meg nem egy tököli autó, de hogyha van egy jó futómű hozzá, hátul is egy masszív futómű, elől is egy jól beállított jó futómű, akkor ez teljesen élhető lesz driftre ez az autó. Szóval ezek vannak, eléggé gyárias egyébként, vannak megoldások, ugye, mint a vágóképeken is mutattam, igen, kilés lakatolva alvásszám a kocsiból, de nyugi ott fönn megvan egyébként, vagy itt nem is tudom. Ilyenek, tehát ez egy ilyen kocsi szegényké, úgyhogy dől az olaj az anyjából, és ezeket is meg kell csinálni. Be van bugyolálva itt a szervótartalja, ezt egyébként már mit csináltuk, hogy ne folyjon gyors megoldásnak, mert ez akkor derült ki, mikor így benéztünk a motortérbe. Úgyhogy ilyen megoldások vannak, nyilván ezek orvosolva lesznek, és kapni fog egy gyári szűrőt az autó, vagy egy normálisan fölrakott direkt szűrőt, nem tudom még, de a direkt szűrőt rakok akkor is a gyári házba, tehát ilyen clean autót szeretnék, semmi feltűnési viszketegség, és tiszta olaj lettem a szűrőtől, és ez lesz a sorsa ennek. Rendbe kell tenni karosszériaügyileg is mindenhogy, mert szegénykém eléggé el volt hanyagolva, de most már jó helyen van. Igazából úgy gondolom, hogy nálunk van nyilván jobb hely, de eléggé jó helyre került így, mert én rendbe fogom tenni ezt a kis autót is. Ugyanis ez egy kupé, szinte kár érte, úgyhogy meg kell csinálni. Éveket is cserélni kell majd, de ez még megint nem a mostani turnus. A mostani turnus az, hogy a futóművet lehomokszórom, átszilentezem, szépen lefújjuk feketére, megkapja a tárcsás banánlengőkart, ide is az új szilenteket, mert amúgy ez a szilent, nézzétek!
Ha jöttünk az aknába, ugye, itt a gépjárműnek a kardánya, ott a váltója, és hogyha a kardán megmozgatom, ugye minden kezdető lóg a diffi meg ilyenek, aha. Na, ez a váltóból jön ez a hang, úgyhogy a váltó fel fog robbanni, kijelenthetem hamarosan. Az autó ki lesz lakatolva, megyünk vele egy pár kört, és igazából el fog robbanni a váltó. Erre számítani kell egy pótváltó, és ha valaki tudja ennek a hangnak a pontos okát, hogy egyébként pont innen jön a váltóműből, akkor azt szeretném, ha leírná, mert én nem értek a váltókhoz, tényleg tudom, hogy működik, meg hogy mi hogy van nyilván, de hogy pontosan mi lehet ez a hiba, azt nem tudom, teljesen mindegy, váltó fel fog robbanni, de csavarok is hiányoznak belőle egyébként, úgyhogy teljesen igényes megoldás ez is. Elől is benne vannak a lengőkörben ezek az undormány gyári szilentek, amik semmit nem tartanak egyébként oldalirányba. Undorító gyári megoldás sajnos, ezt ki kell cserélni mindenképpen, ide fog egy eltolt poliszilentet kapni, és akkor ezzel a jelenséggel, hogyha ezt a két hátsó első lengőkar hátsó nagy szilentet kicseréljük, akkor meg fog szűnni az a jelenség, hogyha bemész egy kátyúba, így kiveszi a kezedből a kormányt, ezt a kettőt kell polira cserélni hozzá, és akkor megszűnik az a jelenség. Illetve a kedvencem, ami szintén, hát egy ilyen, nem tudom hány, mekkora faktorban életveszélyes, ezt rátok bízom, hogy eldöntsétek. Ez itt a kormányhardi, ugye, itt jön fönt van a kormány, jön a kormányoszlop, itt a kormányhardi, és utána megy bele a kormányműbe. Ez egy ilyen gumiszilentes megoldás. Na hát, várjátok, megpróbálom úgy, hogy lássátok is, megmozgatni a kormányművet. Tessék, nézd. Mennyit mozog, nézzük? Szerinted mennyire életveszélyes? És ezért van az, hogy autópályán 100-nál már úgy kell gépészkedni, hogy egyenesen tartsd a kocsit, az ez miatt van. Belőle is lehet kapni itthon teljesen mértékben poliuretánt, azt hiszem, hogy 15 000 forint, így kompletten szerelvénnyel mindennel együtt csak be kell tenni, úgyhogy ezt mindenképp javaslom kicserélni mindenkinek polira, mert ez így ebben az állapotban nem tud szétszakadni, szerintem így még, de akkor is életveszélyes. Ez a kábel meg egyébként nem tudom mi a faszom, úgyhogy ezzel majd foglalkozunk. Azt pontosan nem tudom melyik volt, de valamelyik, azt hiszem a jobb hátsó kerék, de nem emlékszem már pontosan. Ja, ez olyan kerékcsapályos volt, gyerekek, amit nyilván nem mondtak, és nem is tudhattak, mondjuk szerintem tudták a srácoknak, kaptam kerékcsapályat, teljesen mindegy, de irgalmatlan. Ja, és ez úgy van, hogy nem volt meghúzva a féltengelyanya. Ráhúztam, hogy jobb lett egy fokkal, de előtte, gyerekek, ez kajak fél centiti kilógott, de most is látszik, hogy mozog. Na, ilyenek vannak, és egyébként, ha egy kívülről jól néző E35-öt szeretnétek venni, akkor is érdemes azért alánézni. Főleg ilyen pelyeken egyébként. Lesz erről szerintem hamarosan egy videóm, hogyha E35-öt szeretnétek vásárolni, akkor mit kell megnézni a karosszéria per futómű ügyileg. Motorról nem beszélek, mert ahhoz annyira nem értek, és nem szeretnék hülyeséget mondani, de a karosszéria és futómű ügyben szívesen csinálok egy ilyen videót. Hogyha van rá igény, akkor lájkoljátok a videót, srácok, mert akkor csinálok egy olyan videót, hogy összesítem, mit kell megnézni egy ilyen autón. Bár szerintem ez az összes igaz, de inkább E35, E46. Én nekem ez így teljesen jó. Csak ezek meglepetések voltak, amik probléma nincs, mert ugye szétborítottam volna a kocsit, de mindegy, úgyhogy ilyenek vannak. Nem tudom, 10/8 életveszélyes, szóval még teljesen rendben van. Szóval itt a hátsó futóművünk szétrobbantott ábrája, ugye most semmi nincs összerakva, csak ide le van dobva a földre. Ezek azok az alkatrészek a hátsó futóműből, amiket le fogok homokszorni, és utána le lesz festve, és szépen össze lesz rakva, illetve ki lesznek üregvédve ezek az üregek, hogy még tartósabb legyen maga a bölcső. Őt kell leszednem még, mert ez a szilent tartóház lesz még lehomokszorva, és szépen összerakva. Ezeket a lengőkarakat ugye nem fogom piszkálni, mivel tárcsás lesz a kocsi, és ez dobfékes, szóval velük nem fogok foglalkozni. Ezt kell leműteni róla, mert ez jó állapoton nekem, akkor is, ha nem úgy néz ki, és lehomokszorva lefestve nagyon szépen tud kinézni, és akkor lehet összerakni.
Egyedül ne vegyetek le tankot. De lejött. Na, visszaértek a homokszóróból az alkatrészek, szép lelettek homokszórva, a lengőkarok is, minden teljesen jól néz ki. Csavarokból nem mindegyiket sikerült megmenteni, meg ezeket még ugye le kell galvanizáltatni, legyen rajtuk valami bevonat, mert hogyha egy homokszóra fölrakom a kocsira, és kimegyünk az első hóba, akkor az másodjára ki fog szakadni, mert úgy elrohad egyből, így minden nélkül. Még itt vannak a beletört stoppálcák is, ezeket még ki kell műteni, és kell újakat venni bele. Itt van a bölcső is, szépen le lett homokszorva, és az a olyan, hogy sokkal jobb állapotú, mint a pirosba volt, úgyhogy teljesen boldog vagyok, ezt nem kell lakatolni, nem kell javítani, úgyhogy ez egy teljesen jó állapotú bölcső, úgyhogy őt is lehet beszilentezni, és aztán utána lehet összerakni az autót. Szilentezés után fogom lefesteni, amit tudom, hogy hülyén hangzik, viszont ha lefényezem így előtte rossz szilentekkel, akkor a szilent kibepréselésig nagyon szét fogjuk cseszni a fényezést, mivel nem színterezve lesz, hanem egyszerű 2K ipari autófestékkel lesz lefújva, rendesen alapozva minden, úgyhogy ugyanúgy tartós, csak meg lehet itthon csinálni. Úgyhogy itt a stabród is, minden szépen meg van csinálva, úgyhogy következő folyamat az, hogy átszilentezzük, lefestjük, aztán mehet a Lego össze, de előtte ugye a bakon lévő autónak az alját kell kilakatolni, és lekezelni, és megcsinálni ott minden megerősítést, tököm tudja, úgyhogy ez egy ilyen lassú folyamat. Hát így nézünk ki tag nélkül, vannak a rozsdás pontok, ott is van egy pici, ugye itt van egy rohadt nagy luk, mint látjátok, bekötési pontok nem vészesek, azokat megerősítjük, ott egy kis rozsda, fékcső az itt volt cserélve, nagyon igényes módon be van hajtogatva ide a fékcső, át volt fűzve a tanknak az egyik szellőző csöve alatt, és azért nem jött le a tank, mert a fékcsőbe beakadt, úgyhogy nagyon igényes megoldás volt. Fékcsövet azt lehet cserélek, sőt biztos, ha már itt vagyok, mert itt elég rozsdás ez a része, jobb hátra menő, úgyhogy kap szépen fékcsöveket. Ez az autó is meg fogja kapni ide ezt helyett az E46 gumifékcsövet, mert akkor egy fémfittinggel kevesebbünk van, ugyanúgy, mint a másiknál, és akkor boldogság. Úgyhogy itt is van meg egy pici luk, amit ki kell javítani, és akkor nagyjából még az erősítő, a bekötési pontokat megcsináljuk, és csodálatosan kész lesz a kocsi hátulja. Többen nem is foglalkozunk, még itt hátul lesz átszilentezve megcsinálva, meg elől ugye lesz megcsinálva a két nagy szilent, mert ez borzasztó, és akkor happy end. Ja, meg ugye ezzel a remek kipufogó megoldással fogok kezdeni valamit, mert valaki így gondolta, hogy ez így jó lesz, és természetesen nem jó, és kifúj, úgyhogy ezzel valamit csinálni kell, mert egy nagyon olcsó hangja van az autónak, undorító, faszadobban van rajta, egyébként van egy paragi, középdobba, minden, úgyhogy lényegében nem olyan rossz az a rendszer. Szóval halad a projekt, srácok, remélem, hogy tetszeni fog ez a sorozat is nektek, én megyek és haladok vele, csinálom, találkozunk a következő részben, sziasztok! El van törve, mert ugye megy homokszóróba ez is, aztán gondoltam fölveszem nektek, hogy ez hogy el tud baszódni egy szilent, azért szerintetek ez mennyire gyári? Szerintem nagyon. Wow! Hullott mindenhova. Szép, nem?